akarom tündenélni, most megmutatom a tökéletes palacsinta készítés módját. Mondom, mi kell. Egy ilyen tál, cukor, bubis víz, tojás, liszt, víz, egy kis só, ilyen kanál, bigyó. Na, először is megfogjuk a tojást, és beleöntjük a tálba. Másodszor is a lisztet beleöntjük. Utána a tejet. Ezt összekeverjük. Na, ha már ilyen jó csomótalan lesz, akkor mehet bele a 2 evőkanál cukor, és egy csipet só. No, ha ezzel meg vagyunk, akkor mehet bele a víz, ami elég furának tűnik, de ez adja aromákat. Na, ebből elég sok kell ahhoz képest. És ha elég ideig kevertük, akkor megkapjuk a nagyon szép textúrájú, kék vajszínű dolgunkat. Ezután az uborkát megfogjuk. Nos, ezután elővesszük ezt. Lerakjuk ide. Persze higiéniára vigyázunk, ezért a sót letöröljük. Ide tesszük. Megfogjuk, és az olajat beleöntjük a tálba. Megy bele az olaj. Na, utána megfogjuk a merőkanalat, és belerakjuk a retket. Megfogjuk a merőkanalat, megmerjük, megvárjuk, amíg az olaj felmelegszik. Jóval miután elég meleg lesz, megfogjuk a merőkanalat, merünk egy picit, és belemerjük. Na, mivel nagyon szép lett, ezért most 2 percig több lesz, amit csináljuk a videót. Na, mivel először nem sikerült a legszebben, első úgyis sosem sikerül, ezért megpróbáljuk még egyszer. És akkor most egy picit megcsináljuk, hogy ilyen szép legyen. Ilyen szép. Na, és így lehet egy tökéletes palacsintát megcsinálni. Bon appétit!